becsületedbe gázoltam, de mindenre van megoldás. Beszéljünk. Jó, beszéljünk. Hova kéred a golyót? Nem így látod. Tudom, hogy pipa vagy, és úgy érzed, hogy a becsületedbe gázoltam, de mindenre van megoldás. Beszéljünk. Jó, beszéljünk. Hova kéred a golyót? Vissza! Ha lelősz, életesítenek. Ez neked tényleg meg? Abszolút. Mindenre tudsz beszélni. Gyerekeid, a család. Családomat? Azt már elveszett a rohadék! A kurva anyádat!